Frontex-el kapcsolatban a korábbi incidenseket is. Na most a következő tanulság. Magyarországon a sajtóorgánok általában átvesznek mindent, nyelik a híreket, mint kacsa a nokedlit, ugye? Ebben az esetben, és ez alól sajnos a nemzeti oldali sajtos egészen kivételes. Ilyen esetekben azért illene minimum az úgynevezett double check, tehát két helyről minimum leszedem az infót, mielőtt mondok valamit, ez se történt meg. Az utolsó is, akkor ezzel befejezném, hogy ilyenkor azért illene bocsánatot kérni. Na erre aztán nem került sor. Most ami meg a családomat, egyebet illeti, én magam, ez reggeli órában történt, még nem néztem bele a sajtóba, meg az internetben, hanem a gyerekeim telefonáltak édesanyjuknak, és aztán én roham mértékben telefonáltam a sógornőmnek Zalaegerszegre, hogy rohanjon a 89 éves anyámhoz, aki nem internetezik, és közölje a hír ellenkezőjét, majd egy óra múlva fölhívtam, amikor épp egy másodpercnyi szünet volt a mobilhívásokon. Úgyhogy eléggé, hogy mondjam, zivataros órákat élt át a családom, a három gyermekem. Tehát hozzá kell tenni, hogy ugye anyám 89 éves, és egy másfél éve vesztettük el a testvéremet. Tehát ez olyan igazi baloldali otromba tréfának minősíthető, és még egyszer hangsúlyoznám, merje ezek után valaki állítani, hogy nincs itt sajtószabadság, minden szabad, és ebből az ügyből tanulva is azt hiszem, és nincsen semmifajta bírósági, jogi elégtételi lehetőség, legalábbis olyan, ami azzal egy súlyba esik, amit az elkövetésnek a súlya volt. Ilyen nincs Magyarországon.